Thermomaster. Hőszigetelés a garantált megtakarítás. Thermomaster homlokzati hőszigetelő rendszer a Masterplast-tól. A Thermomaster hőszigetelő rendszert az épületek falazatainak hőszigetelésére fejlesztették. Ellenáll a rendkívüli időjárási körülményeknek, felülete színtartó, vízlepergető, öntisztuló és rugalmas. Színválasztéka rendkívül széles, közel 1000 féle színből választható vakolat. A Thermomaster homlokzati hőszigetelési rendszer beépítésével a következő előnyökhöz juthatunk. Alacsonyabb fűtésköltség, alacsonyabb hűtésköltség, könnyű beépítés, akár házilag is kivitelezhető, kellemesebb lakókörnyezet, magasabb ingatlan érték, kevesebb károsanyag kibocsátás, hosszú élettartam, a rendszerre 10 év garancia. A Thermomaster hőszigetelési rendszerrel nem csak a profi kivitelezők, hanem az ügyeskező lakásfelújítók is örömmel dolgoznak. Most lássuk a gyakorlatban, hogy hogyan is épül fel a rendszer. Mielőtt elkezdenénk a munkát, ellenőrizzük a homlokzat állapotát. Derítsük ki, miből készült a homlokzat, milyen vastagságban és milyen rétegekkel. A leggyakrabban alkalmazott falazattípusok a kőből, a tömör kisméretű téglából, ikersejttéglából, B30-as téglából, betonból épült falazatok. Ezeket összefoglalóan tömör falazatoknak nevezzük. A falazatok másik csoportjába a modern üreges vázkerámiákat, például poroterm téglákat és az itong szerkezeteket soroljuk. Ezután vizsgáljuk meg, hogy jelenleg vannak-e hőhidak a külső homlokzaton, vagyis a koszorúk, áthidalók, erkélyek hogyan készültek el eredetileg. Van-e már rajtuk hőszigetelés, vagy építésük során ezt kihagyták a kivitelezők? Erre a belső sarkokon található penészfoltokból következtethetünk a leghamarabb. Végezetül pedig azt érdemes megnézni, hogy esetleges külső beázás nyoma található-e a felületen, hiszen ezek okainak megszüntetését mindenképpen a hőszigetelés előtt kell elvégezni. A hőszigetelést megelőzően a homlokzat összes olyan elemét le kell szerelni, ami akadályozná a munkánkat, vagy a hőszigetelés által eltakarásra kerülhet. Ezek lehetnek például a falhoz közel futó lefolyó eres csatornák, meglévő korlátok, falon kívül vezetett gázvezeték, ablakkönyöklők, vagy akár a nyílásokat szegélyező díszlécek és stukkók. Mit vegyünk meg a munkához? Milyen mennyiséget számoljunk egy négyzetméter falhoz? Izomaster EPS H80 polisztirol anyagú homlokzati hőszigetelőlapot a kívánt vastagságban 1 négyzetméter. Masterfix Pro hőszigetelő lapragasztót 6 kg-ot. 145 g-os Masternet üvegszövethálót 1,1 négyzetméter a 10 cm-es átfedések miatt. Az alkalmazott hőszigetelés vastagságának megfelelő méretű műanyag beütőszeges tárcsás dűbelt 6 darabot. Fehér vagy színezett, vékony vakolat alapozót körülbelül 0,18 liter. Fehér vagy színezett vödrös vékony vakolatot, 1,5 vagy 2 mm-es vastagságban, kapart vagy gördülőszemcsés struktúrában, típustól függően 2,2-3 kg-ot. Előre szerezzük be a szigetelés kiegészítő elemeit is. A lábazati indítósint, a rögzítéshez szükséges beütőékes dűbellel, a sarkok védelmét és precíz kialakítását biztosító hálós élvédőket és balkonprofilokat, a tiszta munkához szükséges ablakcsatlakozó profilokat, építési takarófóliát és ragasztószalagot. A munkához szükséges szerszámok és eszközök. Mérőszalag, vízmérték, ajánlatos egy rövid 70-90 cm-es és egy 2 méteres, csapózsinór, dekorkés, finom fogazatú fűrész, lemezvágóolló, fúrógép, kalapács, több műanyagvödör, kézi habarcskeverőgép, gipszkanál, glettvas, rozsdamentes és műanyag is, fogazott 6-os kétkezes glettvas, polisztirol csiszoló, ecset, festőhenger, vízméréséhez mérőedény. A szerszámoknak mindig tisztáknak, rozsdától és egyéb szennyeződéstől mentesnek kell lenni. Normál acélszerszámok a ragasztó lúgossága miatt fokozottan rozsdásodnak,
ami a glett rétegbe keveredve, a vékony vakolaton átütve elszínezheti akár a kész homlokzatot is. A Thermomaster homlokzati szigetelés lépései tehát a következők. A felület portalanítása és tisztítása. A Thermomaster rendszer felhasználható megfelelően szilárd és tartós betonfelületre, téglafalra, régi vagy új vakolatra, betoniplemezre, OSB lapra vagy akár itong falazatra is. A felület minden esetben legyen minimum plusz 5 Celsius fok hőmérsékletű, por, zsír és egyéb szennyeződéstől mentes. A laza lemálló részeket és a kitüremkedéseket le kell verni, és a hiányokat szükség esetén foltszerűen cementhabarccsal javítani kell. Az aljzat előkészítésénél fontos a méretpontosság és a falazat síkbéli eltérésének ellenőrzése. Kisebb mértékű eltérések a polisztirol ragasztóval is kiegyenlíthetők, de annak egy rétegben felhordott vastagsága 3 mm alatt legyen. A homlokzati hőszigetelő rendszerrel a falazatnak csak minimális hibáját lehet eltüntetni a ragasztási pontok, ragasztó pogácsák vastagságával. Ezek vastagsága 0,5 és 2 cm között lehet. Ennél vastagabb ragasztóréteg nem gazdaságos, ráadásul hőtechnikailag is hátrányos. A lábazati indítósín rögzítése. A lábazati indítósínnek több feladata van. Az alumínium anyagú, korróziómentes indítósín védi a homlokzati hőszigetelő rendszert a legsérülékenyebb részén, az alsó élén. Használatával egyenes, esztétikus alsó él alakítható ki. Az indítósíntől indítva a lapok ragasztását gyorsabban és precízebben dolgozhatunk. Az indítósínt beütő ékes dűbelekkel mechanikusan kell rögzíteni a falazathoz 40 cm-enként. Az indítósínt egyenes vonalban, vízszintesen kell felrögzíteni. A kijelöléshez használjunk vízmértéket és csapózsinort. Érdemes a jelölést az egész házon körbevinni és ellenőrizni, hogy a kezdőpont és a zárópont egybeessen. Ha a falazat görbe az indítósín vonalában, akkor a sínt a rögzítési pontoknál eljött lábazati műanyagékekkel ki kell ékelni. Ezeket különböző vastagságokban lehet megvásárolni, és az eltérő vastagságokat praktikusan eltérő színek jelölik. A profilok toldásainak síkban tartására eljött lábazati profiltoldó elemet kell alkalmazni.